Lehet, hogy a technika fejlődik, de emberi kapcsolatokra szükségünk van, fizikai érintésre szükségünk van, látott képre, amit ember hozott létre, szükségünk van. Számomra egy ilyen halott érzése van egy olyan generált képnek, amit úgy generáltak, hogy megadták a különböző hangzatos mondatokból, hogy milyen képet generáljon le egy program. Én nem is használtam soha életemben ilyet. De annak a végeredménye az mindig valami, számomra mindig valami bizonytalan, valami őszintétlen valami. Tehát én abban soha nem érzem ezt a kézzel fogható minőséget, vagy azt a mélységet, amiben azt érzem, hogy felváltaná a fotót, a festményt, a rajzot, a grafikát. Tehát ezek amiket valóban emberek hoznak létre. Ide kezdjük akár, mint amilyen a barlangrajzok óta, meg a barlangfestmények óta, igazából még mindig foglalkozik ezzel az ember. Néha nem, hogy pont a technikán szoktam elgondolkodni, hogy mennyire abszurd az, hogy a festménynek olyan szinten van egy ilyen hagyományos technikai jellemzője, hogy még mindig erre az ékrámára feszítünk vásznak. És igazából ez még engem is sokszor elgondolkodtat arról, hogy mennyi minden történt a világban. Most azt hiszem, hogy nem az utolsó 100, de az utolsó 50 évben technikailag, és még mindig a festők azzal foglalatoskodnak, hogy takkerszöggel feszítik fel a vásznat. Tehát, hogy még ez a klasszikus szó szerinti alapja és fizikai alapja is még mindig azonos. De az aktualitását ugye nem ez adja meg egy festménynek, hogy az éppen hogy van felfeszítve, vagy az alukeret, vagy fából készült keret, hanem hogy az, amit ábrázol. És annak azt gondolom, hogy mindenkorban megvan a maga aktualitása. Mert hogyha azt mondja, hogy a festészet eltemethető, vagy ennek a történetnek vége van a mai digitális korban, akkor ilyen formán vége van az irodalomnak, vége van a költészetnek, vége van az újságnak, mert ma már ugye abban vagyunk, hogy mindent a különböző AI, meg különböző ilyen modern módszerekkel lekonvertálunk, legeneráljunk. Számomra, amitől izgalmas tud lenni egy munka, és akkor ebben benne van, lehet az is, hogy jó, az alkotás, és ez mondom, lehet installáció, szobor, fotó, festmény, bármi más, vagy akár zene, vagy film, hogy van egy olyan őszinte üzenete, aminek van mélysége, aminek van jelene, és ami nekem általában egy ilyen kérdés munkál kapcsolatban, hogyha valamit nézek, hogy megpróbálom előrevetni, hogy ez 10 év múlva az mit fog jelenteni. Tehát, hogy egyfajta ilyen időszerűsége, vagy időtlensége is. Időszerű is lehet jelenben, de hogy lehet-e egy olyan spektrum, hogy van időtlenség is egy munkának. Tehát, hogy térben nem csak addig tart, hogy reggeltől estig, hanem hogy az lesz jövő héten, meg azt követőleg is. És itt nem arról van szó, hogy az ember általánosakat fogalmaz meg, vagy éppen nem reagálhat aktuálisan csak egy éppen jelenlévő szituációra, vagy ha igen, meg tudja úgy valósítani a szerző azt a munkát, hogy az később is működik. És ettől marra érdekes ez az egész történet. Tehát, hogy nem formai követelményei vannak, hogy az méret határozza meg, vagy ilyen technikai ügyeskedés egy adott képnek a minőségét vagy a mélységét, hanem abban pont ez az a kérdés, amit szerintem, hogy az ember kritikusan kezel és próbál meg létrehozni jó munkákat, akkor pont ez az a kérdés, amit az ember nagyon foglalkoztat, hogy mitől függ az igazán működni. És erre marra nehéz válaszolni. Azt gondolom, hogy egy absztrakt munkánál sokkal nagyobb az asszociációs lehetőség a nézőnek. Tehát, hogy kevésbé van körülhatárolva, kevésbé van keretekbe foglalva az a fajta üzenet, amit a kép közvetít. Egy figura kapcsán nyilván, amire az ember tud asszociálni, hogy mit tudom én, méretet tud meghatározni, egy mozdulatot egy figura kapcsán, táji környezetet tud meghatározni, ebből azért vannak olyan benyomás, amiből tud következtetni konkrétabb érzelmekre. Nyilván absztrakt képek esetében is színek által kifejezhetünk különböző érzelmeket, vagy lendületet, vagy más érzéseket, de azt gondolom, hogy egy figurális kép kapcsán ez egy kicsit koncentráltabb, kicsit olyan történet elmesélősebb tud lenni egy figurális kép. Az absztrakt képnél valahogy tágabb ez a spektrum. Az is igaz, hogy ahhoz képest, hogy az egyetemen én egy absztrakt munkával diplomáztam, és utána még folytattam ezt a tendenciát és ezt az irányzatot, hogy absztrakt képekkel foglalkoztam, egyre inkább ösztönösebbnek és őszintébbnek éreztem azt, hogy elindult valami fajta narratívabb ábrázoló irányba az, amivel foglalkozom, de az ACB-ben lévő kiállításon most
is tetten érhető az, hogy viszont annak ellenére, hogy a képek már figurálisak, és megvan ez a narratív felütése a munkáknak, annak ellenére a képek szerkesztése, meg a képek festéséből adódó ilyen technikai elemek, meg a képi nyomhagyás, az abban visszaköszön ez a fajta absztrakció. Tehát a képfelosztásban, képszerkesztésben, a festői megoldásokban. Szóval nem igazán tudom én ezt elengedni, nem is akarom, de nem is volt egy programszerű dolog, hogy elengedjem. Vállalom azt, hogy én is változtam, vállalom azt, hogy a képeim is változtak, és vállalom azt, hogy mást is szeretnék közvetíteni vagy mondani, és azt is vállalom, hogy más az, ami most érdekel. Tehát óhatatlan az, hogy nem lehet ugyanaz az üzenetem, és óhatatlan az is, hogy mivel hogy változtam, sem szeretnék lehet ugyanúgy reagálni, lehet, hogy lassultam, lehet, hogy gyorsabb lettem, lehet, hogy közvetlenebb lettem. Tehát, hogy igazából ez szerintem ez egy olyan önreflexió, ami segíti a saját őszintességemet és az ösztönösségemet. Tehát az, hogy nem próbálok meg valamit, és sosem próbáltam meg valamit kitalálni, hogy aztán azt majd évekig programszerűen kivitelezzem, hanem mindig úgy gondolkodtam, hogy van, ami aktuálisan érdekel, és a transformáció, hogyha történik idővel, években vagy hónapokban mérhetően munkában, inkább években, akkor az számomra se legyen kényelmetlen, lehet követhető, meg nyilván az jó, hogyha az ember lineárisan gondolkodik, és a váltások azok nem feketéből fehérbe, és nem tudom, hogyan történtek, vagy történnek, de abszolút fenntartom ez a műsorváltozás jogát fenntartom. Tehát, hogy a szabadságomat, az őszinteségemet meg tudjam élni igazából. Merjek reflektálni önmagamra az, hogy valami éppen érdekel, vagy most már kevésbé. Sokan attól gondolják a saját tevékenységüket és a saját munkáikat, ami progresszív, modern, jelenkori valaminek, hogy nagyon az aktuális fogyasztási cikkekből, kultúrából, termékekből, grafikákból vonnak be különböző elemeket, ami számomra amúgy a végén azt jelenti, hogy igazából ez csak egy ilyen nagyon ideiglenes valami. Az az elv, vagy az a gyakorlat, amit az utóbbi időben pedig folytatok, az pedig pont arról szól, hogy abszolút már banális elemeket emelek be. Tehát, hogy mit tudom, a csendélet, mint olyan, amit megpróbáltam az utóbbi időben így. Hát nem is az, hogy visszahozni, mert visszahozni nem akarom. De hogy a csendélet az az irányzat, amivel most újra elkezdtem így foglalkozni, egy teljesen művészettörténeti alap történet, ami nyilván mindig volt, tehát más is csinál csendéletet, ez más médiumokban is megjelenik, de nincs meg az a fajta trendisége, nincs meg az a fajta hétköznapiság, amiben az annyira adekvát lenne, holott számomra az. És a kiállításon szereplő munkák között is van olyan, ahol visszajönnek ezek az alma motívumok, amit az utóbbi időben használtam. A kiállításnak az egyik nagyobbik falán van egy papírmunka, ami konkrétan egy ilyen családportrét ábrázol, ami igazából egy ilyen metafora a címmel együtt. Tehát nem az a kép címe, hogy Untitled és almák, vagy 5 alma, hanem hogy family portrait, tehát hogy egy családportrét lehet látni, amiben különböző méretű almák adnak egyfajta sorvezetőt, vagy egyfajta asszociációt afelé, hogy akkor a különböző szerepekről szól ez a fajta méretkülönbség, plusz az, hogy ugye, hogyha az ember arra gondol, hogy a gyerekek hogyan rajzolják meg a családot, akkor ott mindig különböző méretűek maguk a figurák, meg különböző színűek. Különböző táji környezetben vannak, ez lehet beltér, kültér, és akkor általában a szakemberek ebből következtetnek arra, hogy a gyerek hol helyezi el önmagát. Ki mellett áll, kit fog meg, ki mekkora, ki van rajta képen, ki nincs. És ennek a kisméretű papírképnek is pont ez az egyik ilyen nem művészettörténeti, de rajzi háttere, hogy a különböző egymáshoz való viszonyunkat ábrázolja. Ez most éppen egy családon belüli dolog, de a kép címe az nyilván elvonatkoztatható, alkalmas egy céges struktúrára, vagy egy baráti körre, vagy egy irodai környezet, vagy bármi másról több ember jelenik meg. Mindenkinek megvan a maga mérete és színe. És igazából a csendélet kapcsán itt erről van szó. A többi képnek a témája az gyakorlatilag követi ezt a felütést, tehát hogy az abszolút ilyen kvázi tradicionális elemekből épül fel, tehát figura, tárgyak, részletek, tehát hogy nem próbálok meg semmilyen fajta trendiskedő, vagy nem próbálok meg semmilyen fajta görcsös, mai hétköznapi dologra reflektálni. Én azt gondolom, hogy ezek annyira klasszikus elemek, hogyha az ember ezt a saját technikájával jól fogalmazza meg, az ugyanúgy működhet
most, vagy akár mint 50 évvel később, vagy 100. Én nem gondolom, hogy ezeket az elemeket el lehetne hagyni, ebben élünk, ebben vagyunk. Nem akarok fölösleges mondatokat megfogalmazni. Az utóbbi évek munkái, amik mondhatjuk, hogy a színes munkák voltak, azt megelőzte egy olyan időszak, ami nekem az egyik darabja, ez a kép is, ami itt van mellettem. Egy olyan időszak, ami egy év volt konkrétan, ez egy januártól december 30-ig tartó időszak volt, ez egy abszolút konceptuális felütés volt a saját részemről, csak fekete-fehér képeket festettem, de csak fekete festékkel. Tehát ezek fehér alapozott vásznak voltak, ezeket felfeszítettem adott méretben, és a koncepció az arról szólt, némiképp körüljárva, de nem spirituális mélységig belemenve abba, hogy a fekete mint szín, az hogyan reflektál, a feketék mint színek hogyan reagálnak egymásra. És arról szólt ez az időszak, hogy különböző típusú vízzel, vagy éppen hígítószerrel oldható festékeket vettem, fekete festékeket vettem, és így kerültek egy felületre, és így lettek ezek a festmények, hogy használtam akrilfestéket, olajfestéket, zománcfestéket, kínai tintát és az airbrush eszközhöz való egészen likvid, tehát egészen ilyen vízszerű fekete tintát. És ez például pont arról szólt ez az egy év, hogy lemondok a színről. Tehát, hogy nem, és ebben meg benne volt az is, hogy úgy, hogy lemondtam arra az egy évre a színre, amit tök szívesen tettem, és teljesen komfortos volt. Ebben meg volt az, hogy ennek az időszaknak, tehát az év végéhez közeledően már bennem kialakult az, hogy mi lesz az a folytatás, amikor jön egy ilyen teljesen színes program, és azzal egy időben, miközben készültek a fekete képek, amik még ilyen maszkolt, merev, mondhatni geometrizáló, minimalisztikus, absztrakt, nem narratív munkák voltak, abszolút kiérlelődött az a technika, és mármint bennem is így végleges lett, hogy mi lesz az, amivel majd ezt az egész dolgot így folytatom, felülírom és elválasztom. És ott kapott igazából újra szerepet a szín. De ez is egy időszakról szól, tehát megvan annak is hangsúly, hogy az ember egy ilyet csináljon, és még néha elgondolkodtam rajta, hogy a fekete képeket követő időszak technikájával újra fekete képeket csinál, vagy akár újra monokrom. Például monokrom kép ötleteim vannak, tehát az, hogy a fekete és a fehér spektrumában lévő szürke árnyalatokkal csinálni újra képeket, ez újra van. Nem szándékozom arra, hogy én egy képpel egy történetet meséljek el, tehát nem tudok akkorát vállalni, mint egy film, vagy egy videóklip, vagy egy mozgókép. Ez egy álló, kettődimenziósnak megfelelő festmény, munka, táblakép. Úgyhogy ezáltal az én kereteim azok nyilván teljesen mások, mint hogyha abban gondolkodnék, hogy nagyobb történeteket meséljek. Nincs hangja például, tehát ez is egy plusz eleme, vagy nem eleme ennek a műfajnak. Számomra igazából a kép esetében a saját munkám kapcsolatban mindenféleképpen az fontos, hogy inkább ilyen tereket nyisson ki arra, hogy az kinek mit jelent. Tehát, hogyha azt mondom, hogy van 10 ember, körbeállnak egy képet, vagy állnak egy kép előtt 10, mind a 10 máshogy reflektálnak belül arra, hogy számukra ez a kép mit jelent. Hogy az a kép éppen kisméretű, nagyméretű, elfogadható méretű, kényelmetlen nekik a távolság, közelség, amennyire állnak tőle, közelebb mennének, távolabb mennének, akarják-e tovább nézni, vagy nem akarják. Tehát az a 10 ember, hogyha megkérdezünk, hogy mi a véleménye a képről, nem gondolom azt, hogy mind a 10 ugyanazt írnák le, tehát valószínűleg eltérő benyomásaik lennének. Valakinek a képnek azt mondom a jobb bal alsó sarokban lévő elem az, ami megmarad valami miatt, valakinek a képnek az egész osztása tetszik, nem tetszik, tehát hogy én azt gondolom, hogy mindenki máshogy reagál. Igazából nálam a címadás is erről szól, hogy van ez az untitled, mint első szó, úgymond a cím, és azt követően kezdődik egy zárójeles mondat, néhány szó, amit leírok, ami igazából számomra mindig csak egy ilyen sorvezető. Azzal kapcsolatban, hogy a kép kapcsán nekem mik voltak az asszociációm, és hogy én mire gondoltam. De ez abszolút, tehát azért is írom zárójelben, mert ez csak az én ilyen kis gondolatom hozzá. De hiszek a címekben, tehát az nyilván segít egy kép, vagy egy bármi nemű más
munka beazonosításában is, és tehát van egy fizikai tulajdonság is ennek a dolognak, vagy egy ilyen funkciója is van egy címnek, de alapvetően nem teljesít be a cím nálam olyan missziót, hogy na akkor az ott minden pontot a helyére rak, és minden veszőt, és megmagyarázzanak a képnek a jelentését. Én azt gondolom, hogy egy jelentése nincs egy képnek. Tehát az, hogy nekem mi a szándékom a képpel, az egy dolog, de a nézői megfejtés, vagy a nézői asszociáció, abban nekem nincsen beleszólásom, és nem is akarnám manipulálni. Abszolút azt érzem, hogy helyjel közzel, van mikor sikerül, van mikor nem, de legalább kísérletet teszek arra, hogy reflektáljak a saját életemre. Tehát igazából az utóbbi éveknek ez a figura bevonása, képekbe, mint téma, vagy az alma, mint a személyek megszemélyesítése, az pontosan arról szól, hogy a saját környezetemben, vagy a saját életemben elkezdtem tudatosabban jobban odafigyelni arra, hogy felismerem azt, hogy hozzám képes ki hol áll, hogy alárendel, fölérendel, mellérendel, és ezáltal kialakult az a visszanencia a saját életemben és a saját környezetemben, hogy odafigyeltem arra, hogy ki az, aki valóban odafigyel rám, ki az, aki eddig sem figyelt oda rám, és ki az, akivel kölcsönösen oda tudunk figyelni egymásra. És hogy ezt meg tudom fogalmazni őszintén a másik felé, megfelelő időt tudok szánni arra az emberre, vagy azokra az emberekre, akiket szeretek és szívesen vagyok a társaságukban, ez abszolút fontossá vált, és ennek a narratívája az, ami abszolút beemelődött a munkám témájába is. Az, hogy a képeimben, a munkáimban legyenek érzelmek, én azt gondolom, hogy ez óhatatlan. Azáltal is óhatatlan, hogyha a képek előtti munkafolyamatra gondolok, és azok a vázlatok, már abban is megjelennek ezek a felütések. Nyilván ezek kép kapcsán a színnel és a mérettel együtt lesznek teljesek, vagy véglegesek, mondjuk úgy. Egy munka értelmezése, és akkor még nem is feltétlen beszélek elemzésről, de az azzal kapcsolatos ingerek, az mindenféleképpen a nézőtől függ, és a nézőnek a érzelmi intelligenciától függ, hogy ő azt hogyan képes befogadni. A hétköznapi élet igazsága az érzelmi szempontból is, ami úgy érzem, hogy a képek kapcsán is fontos, hogy létrejöjjön, hogy egy nap lehet egyszerre kegyetlen, traumatikus, örömteli, ironikus, gegekkel teli, gegek nélküli, amiben van humor, van benne dráma, és hogy igazából a képek kapcsán is ez egy fontos dolog, hogy ezek együtt legyenek jelen. Tehát az, hogy a kép elkerülje a humort, azt nem tartom érvényesnek minden kép esetében is. Tehát nyilván vannak olyan szituációk, amik hozzák ezt a fajta geget figurában, humorban, cinizmusban, de van az, mikor mit tudom én, szükség van arra, hogy egy kicsit drámaibb legyen az a vizuális világ, vagy az a nyelv, ami a képnek a háttere. Tehát, hogy ezek hogy együtt legyenek. Tehát, hogy